A palackorú delfin neve onnan származik, hogy az orra úgy néz ki, mint egy palack. Tüdővel lélegeznek. A felnőtt delfin kicsinyeiket friss tejjel táplálja. A kifejlett állatok 2-4 méter hosszúak, súlyuk 250-500 kg. 3 különböző delfin alfaj létezik, a csendes-óceáni, a fekete-tengeri és a közönséges palackorú delfin. Egy egyed 5-6 kg halat fogyaszt el naponta. Egy csoport körülbelül 10-20 egyedből áll, de különösen jó halellátottságú részen akár 100 egyed is összegyűlhet. Jól hallottad? 100 egyed is. Láttál már egyszerre 100 embert? És palackorú delfint? Vagy egyiket se. Az elhihető, kivéve ha te egy űrkutató vagy, és voltál már űrhajóval az űrben. Akár 600 méter mélyre is lemerül a vízben. 35 km/h sebességgel is képesek úszni.